2000 óta GTA-zok, és az elmúlt 2 évben elég sokat Fortnite-ozok. Senkit nem lőttem még le. Én nagyon szeretem ezeket a játékokat, egy csomó gőzt ki lehet engedni. Azt látjuk, hogy nagyon sokszor a feszültséget le tudja vezetni ez. Általában azokkal van baj, akikkel egyébként amúgy is baj lenne. Tehát ez már lehet, hogy csak egy utolsó gyertyagyújtás így a tortán, de hogy alapvetően ő nekik amúgy is a társas konvenciókhoz és társas normákhoz való igazodása problémás. Na ő náluk lehet, hogy ez előidéz valamit, de nem a játékot kell ezért felelősíteni, hanem azokat, akik ezt a gyereket nevelték, vagy ezt az embert nevelték, vagy esetleg a környezetet, a társadalmat, a szocializációs folyamatot, tehát 1000 más oka van, nem feltétlenül csak a játék. Üdvözlök mindenkit, ez itt a Képkockák, és a mai epizódban Kitanícs Márkkal, kriminálpszichológussal fogok beszélni különböző médiában, illetve podcastekben, filmekben feldolgozott bűnesetekről, illetve bűnözőkről. Üdvözöllek! Szép napot kívánok mindenkinek! Köszönöm, hogy eljöttél. Én köszönöm a meghívást. Először is szeretnék arról beszélgetni, hogy mivel is foglalkozik egy kriminálpszichológus, mik azok a mindennapi teendők, amikkel te találkozol a munkád során. Igazából a kriminálpszichológus elnevezés egy gyűjtő fogalom. Tehát nincsen konkrétan ilyen, hogy valaki kriminálpszichológus lesz, hanem olyan szakterületen dolgozik, ami valamilyen formában a kriminalitáshoz köthető. Ilyen például a rendőrségi pszichológus, vagy a BV-kben dolgozó pszichológus, vagy az igazságügyi pszichológus szakértők. Tehát mindenképpen a kriminalitás területéről jövő szakember, és az ő összefoglaló vagy gyűjtő nevük az, hogy kriminálpszichológus. Tehát nincsen konkrétan egy olyan szakvizsga, hogy tessék, itt van, és hogyha ezt elvégezted, akkor te kriminálpszichológus titulust adsz. Amivel foglalkozik egy kriminálpszichológus, az pedig, hogy a nevében is benne van, a kriminális cselekményekkel. Tehát egyrészt, hogyha mondjuk valaki a BV-ben dolgozik pszichológusként, akkor ő azzal foglalkozik, hogy a börtönben lévő személyeknek, hogyha pszichés problémájuk van, azon segítsen. A rendőrségen dolgozó pszichológus ugyanezt a rendőrség állományában alkalmasságvizsgálatokat végez, vagy segíti a nyomozóhatóságnak a működését, mondjuk egy ilyen szakreferens, vagy valami hasonló formában. És emellett van az igazságügyi szakértő, aki én is vagyok, az pedig a büntető eljárások során rendelik ki, vagy akár polgári peres eljárásban is, attól függ, hogy mire akarják használni, és gyakorlatilag a büntető eljárásokban, hogyha a kriminálpszichológus, akkor a büntető eljárásban a hatóság által feltett kérdéseket válaszolja meg. Mert nagyon széles körűek tudnak lenni, leginkább onnan indulva, hogy mondjuk valaki élet- és élményszerűen nyilatkozik-e, zárójelben, hogy mondjuk hazudik, vagy nem hazudik. A másik oldal pedig az, hogy milyen hierarchia van mondjuk a cselekményben résztvevő személyek között, vagy hogy agresszíve önmagában, indulatos magatartású-e, esetleg van-e valamilyen szexuális deviációja egy szexuális jellegű bűncselekmény esetén. Tehát nagyon széles körű, és mindig arra tudunk válaszolni, mint a nyomozó hatóság, vagy a kirendelő hatóság megkérdez tőlünk. Tehát igazából, hogyha így röviden fogalmazunk, akkor végül is a te feladat az, hogy pszichológiailag kiértékelj különböző eljárásokban egyes személyeket. Így van, pontosan. Így van. És ez a pszichológiai kiértékelés mindig abba az irányba halad, amit a hatóság, aki kér tőlünk, abba az irányba, amit meghatároz. És ezek, hogyha jól értem, akkor különböző, tehát igen, különböző formák lehetnek. Hát gondoljunk arra, hogy egy igazságügyi szakértő polgári peres eljárásokban, munkaügyi, bírósági peres eljárásokban, vagy akár büntető eljárásokban is dolgozhat. Egy polgári peres eljárásban például egy vállóper kapcsán, hogy a szülőknek a nevelési alkalmassága megfelelő-e, hogy a gyerek kihez kötődik jobban, van ellenérzés vagy ellennevelés például, ez ugye a polgári peres eljárások, és ott vannak a büntető eljárások. A büntető eljárásban pedig mondjuk azzal, hogyha nyomozóhatóság kéri azt, hogy mondjuk valakinek egy teljes jellemrajza legyen ott, hogy szeretné a hatóság elképzelni, hogy ő hogyan működik a mindennapokban, milyenek a kapcsolatai, mi vezetett idáig, például mi lehetett a motivációja egy adott cselekménynek, ezek mindig nagyon fontos momentumok. És igazából ezt használják majd később egy nyomozásnál, vagy mondjuk egy kihallgatásnál, ha jól értem. A nyomozásnál is használják, igen, de ott a nyomozásnál többféleképpen is használhatják. Tehát akár kérhetnek egy elkövetői profilt is például a szakértőtől, de hogyha nem profilt kérnek, hanem már megvan az elkövető, akkor ott ugye természetesen azt, hogy ő milyen jellemrajzzal írható le, tehát mégis milyen jellemvonásai, tulajdonságai vannak. És aztán később a büntetőjárásban ez halad tovább, eljut a bíróságig, és a bíróság akár az ítéletben is mérlegelheti ennek alapján, hogy a személynek milyen vonásai vannak, milyen tulajdonságokkal rendelkezik. Szeretnék akkor arra kitérni kicsit, hogy mondtad, hogy különböző büntetésben, tehát a büntető végrehajtásban lévő emberekkel foglalkozol, tehát gondolom, hogy itt vannak ezért elég komoly esetek is,
és szeretném megkérdezni, hogy téged hogy érint ez lelkileg, hogy a mindennapokban ez hogy dolgozott fel? Gondolom azért több száz üggyel, meg több száz esettel találkozol egy évben is akár. Tehát, hogy ez hosszú távon téged hogy érint? Hát én egyszer így megszámoltam, több mint 9000 ügyet csináltam eddig, amióta szakértő vagyok. Még a pályám elején ott elég sok ügyet csináltam, ott volt olyan év, amikor hát nagyjából egy év alatt olyan 600 ügy körül mozgott, tehát ez egy elég nagy ügyszám. Azt kell mondanom, hogy hát egy-két ügytől eltekintve, hogy igazából lelkileg nem érint meg. Tehát ez valószínűleg szerencsés alkat vagyok ehhez, mert hogy nem szoktam ezeken így lelkizni, meg nem szoktam ezeken így rágódni. Van egy-két ügy, ami így néha megérinti az embert, főként, hogyha a gyerekek sérelmére történik. A gyerekek kiszolgáltatottak, és nagyon elkeseredettek, és nagyon kihasználtak tudnak lenni. Ezek úgy azért megérintik az embert, de így a felnőttekkel kapcsolatosan nem nagyon szokott megérinteni. Egy esetben igen, hogyha valami bődületes igazságtalanságot érzek az egész folyamatban, el kell mondani, hogy az igazságszolgáltatásban is előfordulnak igazságtalan folyamatok, azokon így föl szoktam háborodni, de így egyébként nem szokott így megviselni maga a cselekmény, vagy a cselekmény súlya. Én simán meg tudok nézni egy halottat, simán meg tudok nézni egy boncolást, így láttam már holttestet megtalálni, akármit, tehát ezek így nem szoktak engem zavarni, vagy nem érdekel különösebben. És alapvetően szerinted más olyan embereket, akik ebben a szakmában jelen vannak, ők rajtuk mit látsz, hogy őket hogy érinti? Hát tudod, ez úgy működik, hogy az embernek vannak úgynevezett elhárító mechanizmusai. Ezek arról szólnak, hogy vannak olyan mechanizmusok benned, olyan pszichés mechanizmusok és folyamatok, amelyek arra szolgálnak, hogyha téged valami érint, valami trauma érne, akkor azt megpróbálják ezek elfedni, csillapítani, feldolgozni benned, hogy az téged ne érjen traumaként, vagy hogy ne foglalkoztasson, ne ezzel állandóan rágódj rajta, ne álmodjál rosszat. Természetesen van ennek egy másik oldala is, hiszen tudjuk, hogy nagyon sokszor akut traumás reakciók, vagy posztraumás stressz reakciók alakulhatnak ki, de hogy abban az esetben, hogyha normál módon üzemelsz, és normál módon tudsz működni, akkor ezek az elhárító mechanizmusok, ezek dolgoznak. És ezeknek az elhárító mechanizmusnak köszönheted, hogy nem vagy egy állandó traumába és egy állandó problémába, minél erősebb és minél primitívebb elhárító mechanizmusaid vannak, annál jobban tudsz ezekkel boldogulni, és annál jobban tudsz ezekkel megküzdeni. Hogyha valakinek kevésbé erős elhárító mechanizmusai vannak, az természetesen jobban érintik ezek az ügyek, azok nem tudják ezeket meghallgatni, megnézni, a filmeken is sírnak, hogyha olyan történik mondjuk. Akinek erős és primitív elhárító mechanizmusai vannak, az viszont ezekkel viszonylag jól elboldogul. Különböző médiában lévő kapcsolódásait nézzük meg a bűnügyeknek, hogy hogyan dolgoznak fel cikkeket, podcasteket, sorozatokat, és ennek az első része igazából az lenne, hogy te szoktál nézni különböző ilyen sorozatokat, filmeket, vagy podcastokat hallgatni, ami különböző bűnügyekkel kapcsolatosak. Hát ez azért nagyon nehéz kérdés, mert hogy volt egy időszak az életemben, amikor sok ilyet hallgattam és sok ilyet néztem, de hogy aztán, hogy egyre idősödtem, hogy egyre kevesebbet. Talán azért, mert hogy nagyon sok ilyen ügyben én részt vettem, és már nem annyira érdekel ez az oldala. Tehát, hogy amikor én elkezdtem a szakmámat, akkor mindent elolvastam, a legutolsó adatot is kiolvastam az aktákból, annyira érdekesnek, és annyira felcsigázónak tűnt, vagy annyira motivált ez a dolog, és hogy az ember egyre több tapasztalatot szerez már, ahogy én már azt vettem észre, hogy amikor az aktát átnézi valaki, már akkor pontosan tudja, hogy mi az, amit érdemes átlapozni, mi az, amit érdemes megfontolni, vagy megnézni, elolvasni, megrákcsálni. Tehát a helyzet az az, hogy én azt gondolom, hogy ahogy így idősödök, egyre kevesebb ilyet nézek. Nagyon szeretem egyébként a podcastokat, de hogy leginkább olyan podcastokat nézek, ami valamennyire így távolabb áll az én szakmámtól. Nagyon szeretem például a külügyi dolgokkal foglalkozó podcastokat, vagy nagyon szeretem az ilyen egészséggel foglalkozó podcastokat, táplálkozással kapcsolatos. Tehát olyanokat, amelyek így viszonylag érdekesek, de az én szakmámhoz nem állnak annyira túl közel. A bűnügyi filmekkel kapcsolatosan meg az én bajom, hogy nagyon sokszor a bűnügyi filmek annyira nem a valóságot tükrözik, hogy ott néha így fel is szoktam háborodni. De ugyanígy vagyok egyébként az akciófilmek nagy részével is. Én a rendőrségen dolgoztam 99-től 2008-ig, és pontosan tudom, hogy például a fedezékből előlépve nem lövünk, mert hogy akkor meglőnek minket. És amikor valaki így ugranak ki a fedezékből, és lövöldöznek össze-vissza, akkor én azt mindig el szoktam kapcsolni, mert ez már egy szörnyű. Tehát, hogy azt a filmet szeretem, aminek életszaga van. Tehát ami az élet produkálja a legdurvább dolgokat. Nem tudunk olyat kitalálni, amit durvát az élet nem tudna produkálni, és hogyha valami nagyon elrugaszkodott az élettől, például akár a helyszínelő sorozat, ahol maga a helyszínelő nyomoz, hát ilyen nincsen, a helyszínelő nem nyomoz, ő helyszínel. Nyomozni a nyomozók szoktak, és hogyha megvan az elkövető, akkor nem a nyomozó fogja utána már végigvinni a vádemelésig, hanem utána már a vizsgáló viszi végig. Tehát, hogyha ezek nem így vannak felépítve, és ezektől nagyon eltérnek, akkor ez engem szokott bosszantani. Ami még bosszant engem, ez a
kiégett rendőr karakter, amelyik alkoholista, borotfálatlan, és a gyerekével állandóan kínlódik, hogy most akkor értem-e az oviba, vagy nem. Ezek engem szoktak bosszantani, tehát nem szeretem az ilyen totojászó béna embereket. De az ilyen típusok, igazából az ilyen karakterek szerintem mindenhol megtalálhatók. Megtalálható, csak nem ilyen mennyiségben, mint ahogy ezt ábrázolják. Tehát, hogyha megnézed az összes bűnügyregény, az összes bűnügyi film, mind valami alkoholista kiégett rendőrről szól, és ezek engem bosszantani szoktak. Persze, de ennek szerintem lehet az oka, hogy ez valamennyire tudnak az emberek kapcsolódni, hogy ők is ezt érzik a mindennapjukban, és akkor ehhez kapcsolódnak egy Én arra gondoltam, hogy másik ez talán karakterben. inkább kontrasztot ad. Tehát, hogy nagyobb a kontraszt akkor, hogyha van egy ilyen lepusztult ember, és aztán mégiscsak egy nagyot nyomoz, és aztán megtalálja az elkövetőt. Talán ez inkább a kontraszt miatt. Nem hiszem, hogy amiatt, hogy jobban tudnak vele azonosulni. Inkább a kontrasztra gondolok, de engem akkor is bosszant. Úgy értettem az azonosulást, hogy nem feltétlenül egy teljesen kitüntetett, nagyon nagy ember, hanem pont ez az, hogy van egy valamennyire emberi része, még akkor is, hogyha túlzó, de ez azért lehet kapcsolódni, mert pont ez a túlzás jön át az embereknek, hogy ettől lesz emberi. És még nagyon bosszant engem, amikor lőnek valakire, és ő még elmond egy ilyen heroikus szöveget egy amerikai zászló alatt. Na, ezek is bosszantanak. Azok a kedvenceim pedig, amikor jaj, nem, mindjárt meghalok, de még azért még gyorsan leírom a végrendeletet, meg ezt még küldjétek el valakinek. És hogyha megfigyelitek, az amerikai filmekben a legutolsó kukás is tud valami elképesztő bölcs mondatot mondani, bármelyik filmrészlet közben. Ez sem életszerű. Igen, ez sem életszerű feltétlenül, de igen. Tehát, hogy ez szerintem alapvetően abból is jön, hogy a Hollywoodban szeretnek azért ilyen nagyokat mondani, meg nagyokat mutatni, hogy itt mindenkinek van egy bölcs mondata, és akkor hát meg adni egy narratívát arra vonatkozóan, hogy az Egyesült Államok mennyire fejlett, ügyes, okos és bátor. Igen. Visszatérve egyébként megnéztem még itt a beszélgetés előtt, hogy az IMDb-n rákerestem, hogy az utóbbi években, illetve összesen hány darab olyan valós dokumentumfilmet csináltak, ami különböző bűnügyeket tár fel, vagy nyomoznak, vagy mutatnak be egész egyszerűen. És azt találtam, hogy több mint, majdnem 59 000 ilyen filmet vagy sorozatot csináltak összesen idáig, és az utóbbi 10 évben pedig ebből több mint 45 000. Tehát a nagyon nagy részét az utóbbi 10 évben csinálták. Ebből számomra az jön le, hogy nagyon nagy hajlandóság van afelé, hogy ezeket a különböző témákat egyre többen szeretnék követni, egyre többet szeretnék nézni, hallgatni különböző formákban, ugye? És szerinted ennek mi lehet az oka, hogy egyre nagyobb erre a hajlandóság? Hát, hogyha abból induljunk ki, hogyha megnézzünk egy híradást bármelyik csatornán, akkor azt látjuk, hogy ezeknek a híradásoknak legalább 80%-a az valamilyen bűnügyi tevékenység kapcsán születik. Valakit megöltek, megvertek, tárgyalás volt, stb. Tehát, hogyha végignézel egy ilyet, akkor semmi más nem látsz, mint hogy bűncselekmény. Feltetően azért, mert ezek az érdekesek. Tehát, hogy az embereknek a fantáziáját megmozgatják, nagy felháborodást váltanak ki, ezekre lehet lájkokat szerezni, lehet megtekintéseket szerezni. Én azt gondolom, hogy alapvetően a kriminalitás, meg a kriminalitással kapcsolatos minden dolog egy borzasztó érdekes dolog, hiszen hogyha megnézzük már eleve például a krimiket, amelyeket kiadnak könyvformában, meg filmesítenek, ezeknek is nagy a nézettsége. Akár a gyilkosság az Orient Expressen, amiről már a 64. bört húzzák le, és még mindig elképesztő nézettsége van. Nagyon jól meg is csinálták a legutóbbit, egyébként nekem nagyon tetszett a látványvilága, az egész film nagyon jól megcsinálva, de hogy alapvetően érdekes. Tehát, hogy én csak ennyit tudok mondani, érdekes, az embereket motiválja, felcsigázza, az érdeklődést fel tudja kelteni. Én azon gondolkodtam, hogy ennek az egyik oka az lehet, és személy szerint ez belőlem jön, nem tudom, hogy ez másokra igaz, de én például szeretem azt a részt, amíg nyomozás történik, hogy eljutni onnan, hogy nem tudunk információkat. És a kíváncsiság. Igen, a kíváncsiság azt szerintem, ami leginkább a hajtó ereje lehet ennek az egésznek, hogy az emberek szeretnek azért valami után nyomozni, meg kíváncsiak, valószínűleg ezért is olvasnak nagyon sokan bulvárhíreket, meg hasonlókat, mert nem is biztos, hogy érdekli, vagy nem is biztos, hogy ismeri ezt az adott szemét, de hogy valamit kiírnak és kíváncsivá teszik, és ezért nézik meg. Hát meg tudod, ez olyan, én azt gondolom, hogy azt szörnyűködni rajta, hogy úristen, másnak milyen szerencsétlen a sorsa, tehát például a sértettel vagy áldozattal kapcsolatosan, és milyen jó, hogy nekem az nem történt meg. Becsapták a Sanyit, milyen jó, hogy engem nem tudtak becsapni. Megölték, nem tudom, én még mindig élek. Tehát van azért egy ilyen társas összehasonlításos alapja is ennek. Nem tudom, hogy láttad az Éjjeli Féreg című filmet, igen. Hogy annak szerinted az... Jack Gyllenhaal, ugye? Igen. Hogy annak szerinted az egy ilyen túlzó dolog, vagy az azért életszagú? Hát szerintem túlzó.
A legtöbb ilyen filmet, tehát a következő van, hogyha egy olyan filmet akarunk csinálni, amit az élet hozott létre tartalmában, minden részében, akkor azokat ahhoz, hogy filmre vigyük és érdekessé tegyük, ahhoz rengeteget kell rajta dolgozni. Sarkítani kell rajta, kiemelni kell benne dolgokat, mert maga az élet azért alapvetően bár érdekes dolgokat produkál, de azokat elég szürkén adja elő. Arról nem is beszélve, hogy nekünk 1,5-2 óránk van arra, hogy megnézzünk egy ilyet. Tehát én azon gondolkodtam, hogy mi lenne, ha egyszer lenne egy olyan film, ami valós időben dolgoz fel mindent. És mondjuk, amikor te elmész a boltba egy tejér, miközben gondolkodod, az egészet végigkíséri. Tehát, hogy halálosan unalmas lenne. Ezért gyakorlatilag összesűrítenek dolgokat, és ezek az összesűrítések még egyre több izgalmat. És ugye ennek van egy ilyen forgatókönyv, hogy hogyan növeljük a feszültséget, úgy, hogy egy krízis állapotot érjünk el, majd mi kell ahhoz, hogy a végén katarzist élj meg. Tehát ez a tipikus, hogy megölöm vagy azt hiszem, hogy megöltem ugyan a gonosz embert, de még megfordulok és megölelek valakit, miközben az még feltámad, és az utolsót akar jönni a pisztolya, és egy harmadik személy lelövi. Tehát még a fokozásnak is lehet egy fokozása, miközben mindenki tudja, hogy ha én valakit lelőttem, akkor elrugom belőle a pisztolyt, mert nem adok neki esélyt arra, hogy azt ő fölvegye. Vagy megnézem, hogy nincs egy bokapántja, amin van egy pisztoly. Tehát, hogy egy ilyen, ezeket azért így, ezek alapvetések, de hogyha ezeket megtenném, nem lenne izgalmas a film. Én emlékszem rá, hogy én fiatal voltam, olyan 30 körül, akkor nekem az még fiatal volt, és egyszer azon gondolkodtam, hogy egy olyan filmet szeretnék forgatni, hogy valami akkori nagy akcióhős, mint mondjuk a Schwarzenegger lenne, következő lenne, hogy száll le a repülőgépről, becélozza egy puska célkeresztje, és mindenki azon aggódik, hogy most lelövik vagy nem, és lelövik. És vége. És hogy egyszerre vetítenék az összes moziban, egyszerre kérjenek mindenkitől pénzt, és hogy mit szólnának az emberek egy ilyen filmhez. Mert hogy a legtöbb bűncselekmény így történik meg. Tehát nincsen félórás üldözés, vagy negyedórás autós üldözés, vagy ilyesmi, hanem a legtöbb ilyen emberről is úgy történik meg, hogy oda megy, és megöli. Annak idején, amikor volt ez a fekete sereges történet, nem tudom, hogy ismeritek-e ezt a sztorit, ez Magyarország egyik legnagyobb bűnszervezete volt, és hogy ott az történt, hogy például úgy történt egy emberről, és hogy bementek, bekopogtak egy házba, egy nő kinyitotta az ajtót, kérdezték, hogy itthon van-e a Tamás, a Józsi, vagy a nem tudom kicsoda, mondta, hogy itthon van a kisfiam, éppen zuhanyzik, és mondták, hogy tudna neki szólni, hogy jöjjön ki egy pillanatra. Mondta, természetesen. Fölment, szólt, kijött, lelőtték, és elmentek. Tehát nem volt körülötte körítés. Na most ebből így nem lehet filmet csinálni természetesen. Mondjuk erről most, amit így leírtál, mondhatni jelenetet, hogy kihívják, ebből nekem Guy Ritchie tudna ilyet csinálni. Nem feltétlen a Guy Ritchie, igazából a Martin Scorsese jutott eszemben az írrel kapcsolatban, amikor, nem tudom, láttad, de igen, van az a jelenet, amikor bemennek egy étterembe, és előre kitervel mindent, hogy milyen fegyvert használjon, az miért jó, nem hangos, könnyen eldobható, stb. És igazából ezt is elmondják, hogy hány másodpercet tölt el abban a helységben, hogy bemegy, leadja a 2 lövést, és kisétál, és már felvette az autó. Tehát, hogy azt szerintem, tehát az alapján is, amit elmondtál, az pont azért egy olyan végülis megdöbbentő a filmes világban, hogy ennyire gyorsan lezajlik ez az egész, mert az emberek nem ehhez vannak szokva, de a valóság az mégiscsak ehhez áll közelebb. Pont ez a valóság, igen, és az embereknek viszont ez nem jó. Az emberek szeretnek izgulni, az embereknek kell a feszültség, tartós feszültség, tudod, amikor a moziba eszik a pattogatott kukoricát, és egyszer csak elhallgat a zörgés, tehát kell nekik ez a feszültség. És amikor ez a feszültség a tetőfokára áll, akkor kell valami, ami ezt a feszültséget levezeti. Ugye a krízis katarzis elmélet pont erről szól. Minél nagyobb krízist tudsz előidézni, annál nagyobb lesz a végén a katarzis, és az összes többi feszültséget is kiviszi. Tehát te elmész a moziba aznap, amikor téged leszúrt a főnököd, amikor a barátnőd megcsalt, és amikor a kutyád megdöglött, elmész a moziba, megnézel egy filmet, és az ezzel kapcsolatos összes feszültséget kiadod a krízis után a katarzisban, és úgy érzed, hogy az a gonosz, akit lelőttek, abban még te 2 bele tudnál rugni, és az összes problémád elmenne azzal együtt. És ez kell az embereknek, nem az, ami a valóság. Olvastam egy nagyon érdekes kutatásról, amiben azt latolgatták, illetve nézték, hogy ez leginkább az amerikai hallgatókról szólt, de hogy a hallgatók több mint 70%-a az ilyen bűnügyi podcasteknél nő. És hogy ennek szerinted van valami különösebb oka? Talán nők érnek le a legjobban. Nem is tudom, hogy mi annak az amerikai filmnek a címe, amikor ilyen a külvárosi Amerikában játszódik, és egy ilyen CIA-s pár oda kiköltözik, és ezek a külvárosi házasságban élő asszonyok elkezdenek suttogni, és mindent kinyomoznak 5 perc alatt. Tehát, hogy
ők azok talán, akik így jobban ráérnek ezeket hallgatni. Tehát a házi munka elvégzése közben, hogy mosogatok, vagy hogy mit tudom én, fölmosok, sepregetek, vagy ilyesmi, ezeket meg lehet oldani. Férfiak általában, mármint az amerikai férfiak többségében, azok ugye mennek a munkahelyre, talán rádiót vagy podcastet tudnak hallgatni menet közben, de a munkahelyen nem. A háziasszonyok viszont igen. Valószínűleg ez az oka annak, hogy többnyire a nők hallgatják. Egyébként az is érdekes, hogy én meg egy olyat olvastam, ami arról szólt, hogy egyáltalán rádiós műsorokat többnyire nők hallgatnak. Tehát, hogy ha megnézzük, akkor valószínűleg inkább arról is szól lehet, hogy a nők több mindenre oda tudnak figyelni, egyszer a férfiak kevésbé. Tehát, hogyha én mondjuk otthon dolgozok és egy szakvéleményt írok, nem tudok közben podcastet hallgatni, nem tudom megosztani a figyelmemet. De hogy bizony a nők azok meg tudják osztani a figyelmüket, tehát valószínűleg ez is lehet az oka. Ezer más oka is lehet. Ezek csak az ilyen feltételezései. De akkor nem lehet mondjuk azt, hogy bármi más a nemek közti különbség. Hogy jobban érdekelni esetleg a Igen. nőket? Nem gondolom, hogy jobban érdekli a nőket. Szerintem a férfiakat is ugyanannyira érdekli, mint a nőket. Alapvetően az ilyen bűnügyi magazinok, bűnügyi podcastek, meg egyáltalán maga a kriminalitás területe, az mindenkinek érdekes. Csak hogy nagyon érdekes volt egyébként erről olvasni, hogy ennyire nagy igazából az eltérés, 70-75%-ot olvastam több helyen is, és azért az Szerintem nem olyan érdekes ez abból a szempontból, hogyha azt nézzük meg, hogy a nők és a férfiak között elképesztő különbségek vannak. Az érdeklődésben, viselkedésben, akár az udvarlás területén, vagy a nőknél az udvarlás fogadása terén, a térbeli tájékozódásban, a kommunikációban elképesztő különbségek vannak férfiak és nők között. Hát nekem a kedvenc témám az mindig el szoktam mondani a téri tájékozódásban. Ugye, hogy a férfi az hogy tájékozódik? Te kimész ide, és tudod, hogy hova kell menni, akkor elindulsz, mert az arra van. A nők nem így tájékozódnak. A nőknek tájékozódási pontokra van szükségük. És hogy ez az evolúció alakította így, mert hogy amikor te férfi voltál, és mamutra vadásztál, akkor gyakorlatilag tudtad, hogy a mamutok ott vannak azon a legelőn, és akár hosszú kilométereket mentél azért, hogy a mamuttal találkozz, mert amikor feldolgoztad, haza is kellett találnod. Nem volt annak relevanciája, hogy ott annál a tölgyfánál bekanyarodok balra. De a nőknél igen, mert hogy a nők mit csinálnak? A nők azok bogyókat gyűjtögettek, és ők neki pontosan tudniuk kellett, hogy úgy találnak az, hogy a kék bogyó, a piros bogyó mellett a nem tudom minél kell elkanyarodni, vagy hogy hol kell menni. Emellett az is evolúciós stratégia, hogy a férfiak miért tudnak kevesebb dologra figyelni, és a nők miért tudnak többre. Hiszen amikor te mamutra vadásztál, te voltál a csúcsragadozó, a 12 másik társaddal együtt, egy szakócával, meg egy dárdával, tehát te vadásztál másokra. Ezért te arra figyeltél, hogy amit becserkészel, az benne legyen a látómeződben, és el tud dejteni. A nők mit csináltak? Bogyókat gyűjtöttek, tehát arra is oda kellett figyeljenek, hogy esetleg vannak-e ragadozók, amelyek közben rájuk vadásznak, közben kellett figyelniük a gyerekeikre is, meg arra is, hogy a piros bogyó helyett nehogy leszedje a sárga bogyót, mert az mérgező, tehát nekik ez egy evolúciós dolog, hogy nekik sok mindenre kellett odafigyelni. Nekünk meg mi csak mentünk előre, és vadásztunk a mamutra. Beszéltünk arról, hogy hogyan dolgoznak fel különböző akciófilmeket, meg igazából akár bűnügyi filmeket, thrillereket, stb. De szerinted fel tudnak azért dolgozni hülyen egy-egy esetet, ami valódi? Alapvetően igen. Tehát például nem tudom, hogy ismered a Szürke embert, az Albert Fish sorozatgyilkos életéről szólt, az például egy nagyon szép feldolgozás, mármint olyan értelemben szép, hogy ott valóban egy ilyen egészen realisztikus filmet adtak elő. A másik oldalon meg én szeretném megemlíteni a John Wicket, ami szerintem csapnivaló. Tehát az, hogy van egy ember, aki lemészárol az egész orosz maffiát, egyedül egy szál pisztollyal, meg egy fél törkéssel, hát ilyen nincs. Tehát ez egy badarság. Tehát azért vannak ellenpontok és ellenpólusok, de föl lehet dolgozni szerintem úgy egy filmet, hogy az érdekes, érdekfeszítő legyen, és minél közelebb álljon a realitáshoz. Szerinted mit kell ilyenkor, amikor csinálnak egy ilyen filmet, leginkább figyelembe venni? Szerintem leginkább egy nagyon jó rendező kell hozzá, aki egy olyan szemmel tudja megmutatni a közönségnek, hogy azzal a szemmel érdekessé tesz valamit. Tehát mi is annak a filmnek a címe? Amikor az egész egyetlen kamerával készül, és ott az erdőben is valamilyen boszorkányok után mennek, ez egy ilyen nagyon ismert és híres film. Na, az gyakorlatilag egy kamerával készült, pár szereplővel elkészített egy erdőben játszódó film, és nem bírod abba hagyni a nézését, annyira odaszögez a kanapéhoz. És bizony vannak olyan hatalmas akciófilmek, amelyek elképesztő költségvetéssel készülnek, és mégsem szegez oda a kanapéhoz, mert közben még tudsz pattogató kukoricát tenni, sőt, még a gyereket is ki tudod kérdezni. Szóval igazából itt szerinted
rendezőnek az adott történethez való hozzáértés a Szerintem igen. kulcs. Nem csak a történethez, hanem a közönséghez. Tehát, hogy én például azért nagyon szeretem egyébként Guy Ritchie filmjeit, mert Guy Ritchie a semmiből is tud csinálni valamit, én azt gondolom. Tehát ő olyan fordulatokat tesz bele, és olyan elképesztő elképzelése van a világról, ami szerintem így nagyon érdekessé teszi. Az ő világlátás, a világszemlélete nagyon érdekessé teszi az egészet. Annak idején én nagyon szeretem egyébként Quentin Tarantinót is, csak aztán azt vettem észre, hogy így nem is tudom, hogy fogalmazzak, hogy egészen a fantasy világába szállt végül is, realisztikus eszközökkel fantasy világot hozott létre, úgyhogy egy kicsit ő nekem eltávolodott így a realitástól, de azért mondom, hogy én azt gondolom, hogy szerintem egy rendezőnek a függvénye, hogy ő hogyan rendez, hogyan láttatja a világot a közönséggel. Most ugye beszéltünk már a filmekről, meg podcastekről, kicsit kitérnek igazából az újságokra is, hogy szerinted mi lehet annak az oka, hogy leginkább Amerikában, de az egyes bűnözőkből hírességeket faragnak, hogy ennek szerinted mi lehet az oka, illetve annak, hogy szerinted ez Európában miért nem terjedt el annyira, vagy egyáltalán mondhatni? Hát dehogy nem terjedt el. Hát azért Rózsa Sándorra, meg a... Persze, ilyen nagy történelmi igen, alakok ezek, vannak, tehát, de azért... ezek ki az a másik, az a Vidróczki, meg a nem tudom kicsodák, tehát ezek olyan emberek voltak, akik gyakorlatilag bűnözők voltak, és mégis valamilyen romantikát kapcsolunk hozzá. Feltétlenül pont ezért, mert hogy az emberek nagy részének az élete viszonylag unalmasnak tűnik. Tehát van egy ilyen taposó madom, amiben belelépünk, és mindig ugyanazt csináljuk. Gyakorlatilag az egész napunkat úgy struktúráljuk, hogy reggel megreggelizünk, elmegyünk dolgozni, és ha ezt így végignézzük, az elképesztő unalmas tud lenni. És ahhoz képest másoknak, akikről azt gondoljuk, hogy érdekes az életük, ők csináltak valamit, még akkor is, hogyha ezzel bűncselekményt követtek el, vagy valami hasonló, akkor az elképesztő érdekessé tud tenni valamit. Talán ehhez kapcsolódik az is, hogy például egy csomó filmben miért drukkolunk a negatív szereplőnek, tehát a gonosz embernek. Hát itt van például a Szemtől szembe, Al Pacino, Robert De Niro, az egyik legfantasztikusabb film szerintem, ami így létezik így az akciófilmek világában. Ott látszik, hogy voltak rendőrségi tanácsadók, akik elmondták, hogy hogyan kell fedezékből lőni, stb. Meg ott az utcai jelenet, amikor kijönnek a bankból, az szerintem elképesztő akciójelenet, és hogy itt gyakorlatilag arról van szó, hogy azt az életet, amit látsz, egyfajta csillogást, egyfajta szerencsét, egyfajta gazdagságot, azt így az ember vágyja valamilyen szinten. Tehát mindenki szeretne valami csillogást, még akkor is, hogyha amikor csillognak, utána kiderül, hogy ez mégse annyira jó vagy unalmas, de szereti látni. Hát ezeknek a győzikes sóknak, meg ezeknek is, ezeknek a realitiknek, vagy nem tudom mit csodáknak, ezeknek is az a lényege, hogy nézzük, hogy mások micsoda csodás életet élnek. Hát nem élnek csodás életet, az ő autója nem abból van, hogy megvette, hanem abból van, hogy egy szponzor adott neki. Vagy stb. Tehát, hogy a telefonja is ilyen, minden, a ruhái, mindene ilyen. De hogy ad egy olyan lehetőséget, amikor egy kicsit elszakadhatunk a saját realitásunktól, és egy kicsit olyat láthatunk, amire egy picit vágyakozunk. Szerintem mindenki elfantáziált már arról, hogy mi lenne, ha megnyerni a lottó ötöst, és mondjuk lenne 1 milliárd forintja, hova költené, mit tenne vele. Hát ezt mutatják ezek a filmek. Gyakorlatilag megmutatják nekünk, hogy egy gazdag ember hogy él, mire költ, milyen luxusban, milyen pompában él, és ezáltal a lukas melegítőnkben, a gyűrött kanapénkon egy picit mi is annak részesei lehetünk. Talán az egyik ilyen szolgáltatónál futott ez a Georgina, vagy nem tudom kicsoda, aki a Ronaldónak a felesége. Hát igen. Azt így megnézni, az azt hiszem, hogy az embernek így leesik az álla. Egyrészt azért esik le az álla, hogy valaki ezt nézi, másrészt azért, mert hogy vannak ilyen emberek, és mégis odaszög ez a képernyőhöz, mert ott olyat látsz, amiről nem is gondolod, hogy ilyen létezik. Tehát te nem gondolod azt, hogy a te életedben mondjuk beleférne az, hogy most reggelizel egyet Milánóba, és délután már Párizsban vásárolsz. Tehát, hogy így arra gondolsz, hogy Jézusom, ilyen nincs is, és mégis van. És persze, pont ezért nézed leesett állal. Persze, de ezek valamilyen szinten ezek mondhatni pozitív karaktereknek is, hiszen nem bűncselekményt elkövetőek, mint a Lotto 5-ösnél, de mikor felemelnek oda egy bűnözőt, mint mondjuk egy Ted Bundy, aki több gyilkosságban is elkövető volt, és igazából az újságok folyamatosan címlapon hozták le éveken keresztül igazából az ő különböző eseteit, az
szerintem már szinte egy ilyen celeb kategóriába emelték, hogy ennek mi lehet az oka. Ez szerintem egyértelműen ugyanaz, amit az előbb is mondtam, hogy hogyan láttatjuk. Pont ezért hoztam fel a Szemtől szemben című filmet, mert ott is leginkább kinek a nézőpontjából ismerjük a történetet, a Robert De Niroéból. És mivel az ő szempontjából látjuk, az egész narratíva arra van felépítve, hogy ő az alapvetően egy jó ember. Tehát úgy emeli ki az ő értékeit, hogy azokat, amelyekben mondjuk megöl valakit, bánt valakit, még ott is megmagyarázza, hogy arra miért volt szükség. Tehát így akarják láttatni. Hogyha így akarják láttatni, akkor így fogjuk látni. És pusztán ennyi az értelme ennek az egésznek. Hát ezek, amikről beszéltünk, Rózsa Sándorról szóló dalok, ezek is mit csinálnak? Úgy láttatnak velünk valakit, mint aki egy romantikus hős. Dalba foglaljuk a nevét. Csak a láttatáson múlik. Azon múlik, a média ezzel tökéletesen tud élni, hogy valamit hogy állít be, milyen előzményeket tesz elé, vagy mit vesz el belőle. Elég elhallgatni egy darab mondatot, és már teljesen másképp látunk valamit. Az Egyesült Államokban volt egyszer egy vizsgálat, egy kísérlet arra vonatkozóan, hogy egyetemi hallgatóknak bemutattak egy hölgyet. Amikor bemutatták ezt a hölgyet, akkor mondták, hogy elmondtak róla rengeteg mindent, hogy ő hogy él, kivel lakik együtt, mit tanul, kik a barátai, számtalan dolgot elmondtak róla, majd kiküldték ezeket a hallgatókat egy szünetre, és amikor visszajöttek, arra kérték őket, hogy írják le, hogy mire emlékeznek, hogy mi az, amit kiemelnének ennek a hölgynek az életéből. Csak hogy elkövették azt, hogy miközben mentek be az ajtón ezek a hallgatók, néhány hallgatónak odasúgták, hogy azt tudja-e, hogy ez a hölgy leszbikus. És ezt követően azt tapasztalták, hogy egy csomó olyan sztereotípiát, amit a leszbikusokkal kapcsolatosan gondolnak, beleírtak az ő jellemzésébe, pedig el sem hangzott. Tehát az ember forgatókönyvszerűen dolgozik, és tudnunk kell, hogy a forgatókönyvben mit tudunk megfogni, mit tudunk megpiszkálni ahhoz, hogy ő úgy lássa a dolgot, hogy mi szeretnénk vele láttatni. Én azt gondolom, hogy az Egyesült Államok, amelyik szerintem így a média teljes média irányítója a narratívájával, az elgondolásaival és az elképzeléseivel, tökéletesen profi abba, hogy hogyan kell valakit, még akár egy bűnözőt is úgy láttatni, hogy a végén egy romantikus hős legyen belőle. De gondoljunk például, itt Magyarországon is volt erre példa, hiszen a Viszkis rabló életéből egy filmet csináltak, és én azt gondolom, hogy annak alapján nagyon sokan egészen pozitívan ítélték meg. És egészen pozitívan állnak hozzá, miközben ő egy bűncselekmény elkövetője volt, rengeteg pénzt rabolt. Érdekes, hogy pont a Viszki is mondtad, mert ott azért voltak ezek a tényleg pozitív jellemzések, ami vele kapcsolatban jöttek, hogy igen, de megváltozott, meg egyéb dolgokat csinál azóta, meg nem tudom, miket ért el a mostani új életében mondhatni, és egy csomóan pedig a negatív dolgokat emelték ki, hogy ő mit csinált régebben, és ez olyan, hogy érinteti az áldozatokat. És akkor most itt szeretnék is kitérni arra, hogy szerinted ez ilyen filmek, amikor ténylegesen egy valódi történetet dolgoznak föl, az hogy érinteti az áldozatokat? Főleg, amikor ezt utólag látják, vagy esetleg csak hozzátartozók, idézőjelesen csak, hogy ezeket hogy lehet feldolgozni? Hát pontosan tudjuk, hiszen az Egyesült Államok, amelyekre már sokszor hivatkoztam, ott nagyon sokszor vannak perek ezzel kapcsolatosan, tehát amikor az áldozatok vagy azoknak a hozzátartozói perrel fenyegetnek bizonyos filmeket azért, mert hogy az vagy nem objektíven ábrázolta, vagy kvázi egy hős csinált az elkövetőből. Tehát pontosan tudjuk, hogy ezeket bizony nagyon traumatikusan tudják megélni a hozzátartozók, vagy akár az áldozatok, és azt is pontosan tudjuk, hogy viszont ezeknek a filmeknek akkora sikere van, hogy még egy per kapcsán is megéri bemutatni őket. Sőt, nagyon sokszor a per, ahogy szokták mondani, negatív reklám is reklám, nagyon sokszor egy per még több kíváncsi szemét vonz oda, még több kíváncsi ember nézi meg ezt a filmet, hiszen így felfigyelnek rá, végig akarják gondolni, látni akarják, hogy mi az, ami felháborító benne például az áldozatnak, tehát ez egy jó reklám is tud lenni egyébként egy ilyen per. Amikor valaki áldozatként vagy áldozatnak hozzátartozójaként lát ilyen anyagokat, filmeket, sorozatokat, akár úgy, hogy tájékoztatják előre, akár úgy, hogy nem tájékoztatják. Ezeket hogy lehet igazából feldolgozni? Van egy csomó olyan dolog, amit szerintem nem lehet feldolgozni, lehet vele együtt élni. Tehát egy nagyon közeli szerettünknek az elvesztése, például egy szülő esetében a gyerek elvesztése, az olyan, amit nem lehet soha feldolgozni, lehet vele együtt élni, de feldolgozni nem lehet. Ugyanilyen például mondjuk, hogyha nagyon erős érzelmi kötődés van egy házastársnak az elvesztése kapcsán, és hogyha ezeket gyakorlatilag megjelenítik egy filmben, egy podcastben, vagy bármi, egy dokumentumfilmben, akkor azzal újra felkavarják ezeket. De ezeket nem lehet feldolgozni. Az biztos, hogyha valamit föl lehet dolgozni,
például egy szülő elvesztését, vagy tehát azokat lehet jobban feldolgozni, amelyeknek a természetszerűsége jobban megvan. Tehát általában azt szoktuk meg, hogy egy gyerek temeti el a szüleit, tehát azt úgy fel lehet dolgozni. Szokták mondani, ez az életrendje, vagy hogy ezzel is együtt kell élni, vagy stb. Ezeket jobban fel lehet dolgozni, de fordítva kevésbé. Tehát nem az a természetes, hogy egy szülő eltemeti a gyerekét. A középkorban még lehet, hogy így volt, de a mostani világban már nem így van. Tehát, hogy ezekben az esetekben viszont, hogyha már van egy kvázi valamennyire viszonylag feldolgozott téma, akkor az bizony újra elő tudja hozni ezeket a feszültségeket, és újra tud egy ilyen traumát, egy ilyen másodlagos traumatizációt is tud okozni akár. Tehát kvázi visszakerül abba az állapotba, mint amikor megéli ugyanazt az érzelmi volt. állapotot, úgy érzi, tehát azért gondoljuk el, hogy azt mondták, hogy az idő sok mindent megold, így is van. Tehát minél messzebbről tekintünk valamire, annál jobban elhalványodnak ezek az emlékek, ezek az élmények, és akkor gondoljunk bele, hogy már amikor teljesen elhalványodott, és egyszer csak jön egy újabb inger, ami ezt az egészet így fellobbantja. Alapvetően ez így nem túl jó, ez megint csak egy traumát tud előidézni. Felírtam magamnak egyébként az ilyen pont a perek miatt, hogy én azon gondolkodtam, hogy az elkövetők azok kaphatnak-e bármiféle bevételt azután, hogyha csinálnak egy ilyen művet, mint mondjuk a Dahmernek volt a sorozata, azt hiszem, igen, a Netflixen, amit nagyon felkapott a média, kritikusok is azt mondták, hogy nagyon jó, elképesztő bevételeket generált, és azon gondolkodtam, hogy vajon ilyenkor az elkövető az kap-e bármi bevételt, és utána néztem, és még a 70-es években Amerikában hoztak is rá egy törvényt, amit 2001-ben módosítottak, ami a Sam Fia névvel David Berkowitz. Igen, híresült el, és igazából arról szól, hogyha valaki kap bevételt egy ilyen bűncselekmény után származó műből, akkor azt az áldozat beperelheti, és igazából azt a pénzt elveheti tőle. És itt számomra az jött föl, hogy az ilyen esetekben, amikor ezeket leforgatják, akkor szerinted némely esetben valóban megkeresik az áldozatokat, és egyeztetnek velük, de amikor az egyeztetés meg sem történik, akkor az etikailag hogy értelmezhető? Hát, hogyha nem keresik meg őket, akkor szerintem kevésbé etikus egy ilyen dolog. Én azt gondolom, hogy ezeket azért illene közölni. Nagyon sokszor látjuk egyébként, hogy nem közlik, csak úgy belevágnak valamibe, és hogy ezt követően ugye még nagyobb trauma a családnak. Hát gondolj bele, hogy hirtelen bekapcsolod a tévét, és mondjuk ott megy, hogy a anyádat, édesapádat, bárkit megöltek. Tehát, hogy ezek azért nagyon traumatizáló jellegűek, hiszen nem készítették fel ezekre a személyeket. De azért ezek többnyire kiszoktak már szivárogni. Azért a sajtóban olvasni lehet, hogy mit készítenek egy filmet erről és erről. Ott már aki ennek az ügynek érintettje volt, tudja, vagy sejti, hogy ő azért szerepelni fog ebbe. De azt gondolom, hogy az egészen etikátlan az, hogyha nem kérdeznek rá az ott jelenlévő emberekre, akik ebben érintettek. Írtam is fel ide magamnak igazából 2 esetet, de elképesztően sokat találtam, amikor nem egyeztettek igazából az áldozattal, vagy pedig azoknak a családjaival. Érdekes módon igazából ez is pont Amerikához köthető, tehát elképesztő, hogy ott mennyi ilyen témát dolgoznak föl, mondjuk ez valószínűleg azért is van így, mert annyi ilyen kiemelt eset van igazából. Hát meg azért a filmipar központja az Egyesült Államok, tehát hiába van most Bollywood, meg nem tudom micsoda, ettől még az Egyesült Államok Hollywoodja filmipar központja, és én azt gondolom, ez még sokáig így is marad. Bár igaz az, hogy egyre több filmet forgatnak itt akár Európában is, de azért alapvetően ezek mind olyanok, amelyek mögött azért amerikai cégek állnak. És egészen érdekes abból belegondolni szerintem, hogy igazából abból keresnek pénzt, hogy valakinek a szenvedését, vagy családtagjának a szenvedését igazából bemutatják, és igazából ezekből csinálnak különböző filmeket, és pont amit az előbb mondtam, hogyha még meg se keresik azokat az embereket, akik ez bármilyen módon kapcsolhatók, akkor az szerintem már tehát az etikátlanságnak egy elképesztő foka. Hát igen, csak ilyenkor tudod, arra kell gondolni, hogy azért alapvetően mi megnézzük ezeket a filmeket. Tehát én szoktam azt mondani, hogy vannak emberek, akik attól léteznek, hogy mi kíváncsiak vagyunk rájuk. Tehát, hogy vannak olyanok, akik ilyen, főleg a trashben, akik így vannak, tehát ebben a trash médiában szerepelnek, ezeknek nagy része azért létezik, mert rájuk keresünk, mert halljuk, és nem hiszük el, hogy ilyen ilyen nincsen. Megnézzük, és ott maradunk. Jaj, ez milyen hülyeségeket beszél, és csak nézzük, és ezáltal felemeljük őket.
Tehát nekem az egyik ilyen kedvenc példám volt ez az Uhrin Benedekes sztori, ami arról szólt, hogy volt egy idős bácsi, aki nagyon kedvesen énekelgetett a kutyájáról, meg erről arról, és akkor a fiatalok így fölkapták, elkezdték kvázi felemelni, és ő elhitte azt, hogy ő egy hipersztár itt Magyarországon. És ezt követően nagyon nehéz volt neki azt feldolgozni, hogy utána nem tudott szerepelni, vagy ilyesmi. Tehát, hogyha mi nem foglalkoznánk ezzel, akkor ő nem lenne. Ugyanígy van a filmekkel is. Tehát nem arról van szó, hogy csinálnak egy filmet, és mi arra rárepülünk, hanem pontosan tudják, hogy mi az, amire most rárepülnek az emberek, és a témát már eleve úgy választják meg, vagy úgy választják ki. Van olyan, amikor azt olvasom, hogy egy rendező 8 évig készül egy témával. Nem azért van ez a 8 év, mert ő neki nem jut eszébe semmi, hanem azért, mert szerintem meg kell várja azt, hogy mikor lesz a közönség arra fogadókész arra a témára, vagy mikor fogja érdekelni ez az embereket. Ez az én feltételezésem. Nem vagyok érintett a filmiparban, és nincsen cégem se ezzel kapcsolatosan, de nekem pszichológusként ezek az elképzeléseim. És egyébként ez felvetett bennem egy kérdést, hogy szerinted lehetnek olyan esetek, mint amit egyébként sok filmben igazából így bemutatnak, hogy valaki azért lesz bűnöző, mert ő híres akar lenni. Tehát pont én vizsgáltam ilyet. Tehát a Breivik ügy után én vizsgáltam olyan fiatalembert, aki ugyanúgy tervezett embereket megölni, és pont a Breivik filmet követően, illetve nem csak a filmet követően, de csináltak egy dokumentumfilmet, és nem a dokumentumfilmet követően, hanem már a hírek megjelenésekor, hogy mit csinált ez az ember, már akkor elkezdett erre készülni. A dokumentumfilm már csak egy adalék volt ahhoz, hogy ő még jobban tudjon szervezni. Természetesen elfogták, és ezt követően én meg is vizsgáltam, de bizony valakinek a fejét az így elviszi. És itt ennél a személynél, vagy más esetekben akár, milyenkor mi a fő kiváltók? Hát ezt nagyon nehéz megmondani, hogy mi a fő kiváltó. Ha megnézzük az embereket, akkor látod azt, hogy vannak rajongó emberek. Kiposzterozza a lakása falát, amit a kedvenc focistájával, a kedvenc zenészével, a kedvenc MMA sztárjával, vagy bárkiével, tehát ezeket kirakja, és hogy ő ezeket rajong értük, imádja őket, aláírás gyűjt, közösen fényképezkedik velük, mint egy ilyen idolnak tekintve megpróbálja az életét úgy alakítani, hogy azt gondolja, hogy ő is olyan szeretne lenni, mint a másik. Tehát egy ilyen pozitív hőssé válik. Amikor én fiatal voltam, akkor mindenkinek a pozitív hőse Bruce Lee volt. Mindenki Bruce Lee akart lenni. Senki sem Lenin, természetesen. És hogy én azt gondolom, hogy alapvetően az emberek egy része viszonylag befolyásolható. És mivel nincsen saját egyéni karaktere, nincsen saját egyéni elképzelése az életéről, ezért kitaposott ösvényeken kell járjon, és azt gondolja, hogy ezek az emberek elértek egyfajta sikert, akkor ezen a kitaposott ösvényen kell járnom. Erre tökéletes a médiában, biztos láttatok már 1000 ilyet, 12 lépés a gazdaggá váláshoz. Vagy 5 lépés, amit minden gazdag ember megtesz. És akkor ezt mi olvassuk és faljuk, mert azt gondoljuk, hogyha mi is ezt tesszük, majd mi is gazdag emberek leszünk. Hát a nagy fenét. Hát nem erről van szó. És van számtalan olyan gazdag ember, aki nem teszi meg ezt a 12 lépést, vagy ezt az 5 lépést, mégis gazdag ember. Tehát, hogy szeretjük azt, hogyha valaki nekünk egy valami fajta fényt vagy pilácsot gyújt a sötét éjszakában, és akkor arra megyünk, olyan, mint a rovarok, tudod, gyújtanak egy kis fényt, és akkor repülünk rá, mert az nagyon tetszik. Aztán van egy másik réteg, amelyik azt mondja, hogy engem ez nem érdekel, nem foglalkozok vele, nem fogok senkit imádni, isteníteni, és senki nem a példaképem, én csinálom a saját dolgomat. Tehát van az embereknek egy része, akinek szüksége van arra, hogy legyen egy ilyen kvázi példakép, akinek az életét mint egy lemásolja. És ahogy a focistáknál úgy itt a bűnözőknél csinálják ugyanezt, hogy igazából lemásolják ezeket a már ismert módszereket, meg így van, hát tudjuk, hogy vannak másoló sorozatgyilkosok, bizony van olyan, hogy valakit elfognak, egy sorozatgyilkosság elkövetőjét, majd egyszer csak egy kis idő eltelik, és valaki ugyanolyan formában elkezdi ezeket az embereket legyilkolászni, és akkor azt tapasztaljuk, hogy itt nem arról van szó, hiszen ezt már elfogták az elkövetőt, nagyon sokszor ilyenkor megijednek egy pillanatra, jaj, lehet, hogy nem is az elkövetőt fogtuk meg, de nem, hanem vannak másoló gyilkosok, akik gyakorlatilag valakinek a kitaposott ösvényén, ahogy az előbb elmondtam, azon haladnak. Szerinted lehet ilyenkor okolni igazából a médiát, hogy valakit annyira igazából felemelnek egy adott Ez egy szintre? nagyon nehéz kérdés. Elmondom miért, mert hogy a médiának alapvetően az a feladata, hogy ezt tegye, tehát hogy információt adjon át. És mondhatjuk azt, hogy a média csöndben legyen és ne adjon át információkat, de akkor nem végezte el a feladatát. Tehát én azt gondolom, hogy ez ugyanolyan, mint hogy úgy kell nevelnünk egy gyereket,
hogy amikor egy agresszív játékot is játszik, akkor azt tudja, hogy az nem a realitás. Ha én tudok egy olyan gyereket nevelni, aki tudja, hogy nem ez a realitás, és egy agresszív film nem arról szól, hogy utána kimegyek és mindenkit lelövök, akkor az én egyéni képességemet és az én szülői hatékonyságomat emeli. Jól csináltam valamit, de bizony vannak olyanok, akik nem így nevelik a gyereket. És a gyerek elkezd GTA-zni, majd miután GTA-zott, kimegy az utcán, és ott folytatja a GTA-t. Tehát, hogy ez inkább annak a következménye, hogy mi hogyan állunk a médiához. A médiának ez a feladata. Igazából itt tök jó, hogy behoztad ezt a GTA-s hasonlatot, mert számomra nagyon idegesítő, mikor ilyeneket olvasok, hogy valaki azt okolja, akár politikusként, akár bármilyen más háttérrel rendelkezik, hogy valaki játszott egy játékkal, és akkor biztos azért lőtte le a másikat, vagy biztos azért ment ki késélni, mert valami olyat csinált egy játékban. Tehát, hogy itt igazából egy ilyen bűnbakot akarnak keresni mindig? 2000 óta GTA-zok, és az elmúlt 2 évben elég sokat Fortnite-ozok. Senkit nem lőttem még le. Én nagyon szeretem ezeket a játékokat, egy csomó gőzt ki lehet engedni. Azt látjuk, hogy nagyon sokszor a feszültséget le tudja vezetni ez. Általában azokkal van baj, akikkel egyébként amúgy is baj lenne. Tehát ez már lehet, hogy csak egy utolsó gyertyagyújtás így a tortán, de hogy alapvetően ő nekik amúgy is a társas konvenciókhoz és társas normákhoz való igazodása problémás. Na ő náluk lehet, hogy ez előidéz valamit, de nem a játékot kell ezért felelősíteni, hanem azokat, akik ezt a gyereket nevelték, vagy ezt az embert nevelték, vagy esetleg a környezetet, a társadalmat, a szocializációs folyamatot, tehát 1000 más oka van, nem feltétlenül csak a játék. Az utóbbi időben elkezdtem nézni egyébként a Dexter című sorozatot, nem tudom, ismered-e? A sorozatot ismerem, de én nem néztem meg. Én nem szeretem azokat a filmeket nem szeretem, amiben rosszul használnak pszichológiai folyamatokat és pszichológiai kifejezéseket. Csak egy ilyet mondok, például nagyon sokszor azt szokták mondani, hogy valaki skizofrén, és akkor azt úgy mutatják be, hogy mondjuk nappal tanárnő, éjszaka meg egy striptease bárban táncol. Nem ez a skizofrén, tök más a skizofrén. Aztán nagyon sokszor használják, hogy itt a pszichopata. A pszichopata személyiségzavarost jelent. Tehát nem azt jelenti, mint amire ott használják. És amikor arra nem veszik a fáradtságot, hogy egy szakembert megkérdezzenek, ahogy az előbb említettem, akciófilmeknél utálom, amikor kiúrik valaki, és teljes mellkassal lövöldözik, miközben tudjuk, hogy fekvő helyzetben kell fedezékből lőni. Tehát, hogy egy csomó, hogy miért nem kérdeznek meg egy rendőrségi vagy egy katonai szakértőt? Itt miért nem kérdeznek meg egy pszichológust? Tehát amikor erre nem képesek egy nagy volumenű filmben, amiben mondjuk sok pénzt áldoznak, és nem képesek egy darab szakértőt alkalmazni, ki elmagyarázza, hogy ez hogyan működik, azokat a filmeket én nem nagyon vagyok hajlandó megnézni, mert azt gondolom, hogy gyakorlatilag kicsit ilyen bohóccá tesznek bennünket. Tehát, hogy a GTA-s vonaton elindulva igazából itt a Dexternél, hogy ez lehet egy ilyen ötletet, úgy gondolod? Igen, tehát ad egy olyan motivációt, hiszen egy pontosan olyan pozícióból mutatnak meg valakit, mint amiben akarják a politikusok mondani, hogy a GTA-ba helyezed magadat. Alapvetően adhat ötletet egy film, csak itt megint azt tudom mondani, hogy annak ad ötletet, aki már eleve kereste ezt a szituációt. Tehát, hogy nem hiszem el, hogy egy egészséges lelkületű ember megnézi a Dextert, és ettől sorozatgyilkossá válik. Ilyen nincsen. Eleve az tudja ez motiválni, akinek már hasonló gondolatai vannak, már éppen csak egy ilyen kis pöccintés kell hozzá. És ez igazából itt a második fele az ennek kérdésnek, hogy van-e olyan életszakasz, amikor ezek nagyon jól megfigyelhetőek, vagy esetleg megfordíthatóak, beavatkozhatók? Igen, tehát hogy alapvetően a szenzitivitás, az, kinek mi az érzékenysége, ez egy ilyen nagyon jó kifejezés erre, hogy kinek van szenzitív időszaka éppen erre. Tudjuk, hogy például bizonyos szexuális ingerekre, például 3 és 5 éves kor közötti egészen kicsi gyerekek nagyon érzékenyek. Aztán később ugye a fiatal felnőtt korban, serdülőkorban megint érzékennyé válnak. De tudjuk azt is, hogy melyik időszakban nem érzékenyek erre. Ugyanígy van az erőszakos magatartással is. Azt tudjuk mondani, hogy alapvetően, ami így általában ilyen hiperszenzitív időszak a gyerekek életében, az egészen kisgyerekkor, ez a ilyen 2 éves kortól ilyen 7-8 éves korig, ez egy nagyon szenzitív időszak. Itt ők mindenre figyelnek, minden információt, mindegy ilyen szivacsba a vizet beszívják, ezeket mind integrálják a személyiségükbe, ezek hiperszenzitív időszakok. És van olyan időszak, ahol meg így az embert nem érinti. Hát én 52 éves vagyok, velem már bármit nézhetnek, én már azt nem fogom megcsinálni, mert tudom pontosan, hogy ennek milyen következményei vannak, kialakult már az erkölcsi normarendszerem, tehát én már ezekkel nem fogok tudni befolyást gyakorolni saját magamra, hogyha ezeket nézem. Tehát igazából inkább ez a fiatal gyerekkor, illetve a gyerekkor az, ami abszolút fontos, és nem pedig az, hogyha valaki 10-20 évesen videójáték előtt van. Ez jó lenne, hogyha a politikusok meg az ilyen szabályozásokat igazából egyre inkább akaró emberek, ez is
tudnák, vagy legalábbis bevonnának. Hát igen, meg azért érdemes azt is nézni, hogy mostanában úgy egyre nagyobb divatja van ennek, és most már egészen más elnevezés, például e-sport, tehát ez is egyfajta sport. Látjuk, hogy ennek elképesztő közönsége van, elképesztő show épül ezekre, tehát hogy ez is kezd egy kicsit így kinőni magát, és kezd egy kicsit úgy szélesebb rétegekhez elérni. Nevezetesen itt van például a Fortnite nevű játék, amit én úgy rendszeresen játszok, és nagyon szeretek. Kifejezetten élvezetes az, hogy gyakorlatilag az ember bebarangolhat olyan tájakat, amelyek nincsenek máshol, nincsenek otthon, vagy hogy olyan képességekre tesz szert, amit például repülni tud. De ugyanezt például a VR szemüvegekkel is. Ugye a VR szemüvegnek is ugye ez van a hátterében, hogy olyan képességekkel ruház fel téged, amelyek képességeit igazából nincsenek. És ugye ezekkel az ember egy kicsit így kibővít így a fantázia világát, a gondolkodás egy kicsit szárnyalóvá válik. Hogyha esetleg ki kéne emelned egy vagy két olyan akár könyvet, podcastet, vagy sorozatot, filmet, tényleg bármilyen területről, ami szerinted nagyon jól bemutatja ezeket az adott témákat, amikről eddig beszéltünk, akkor mi az, amit kiemelnél? Ez nagyon nehéz kérdés. Egyrészt nem nagyon szeretnék senkit kiemelni, mert akkor más meg megsértődik, meg hogy miért ezt mondom, de hogyha én nagyon szeretem a történelmi regényeket, én is azokat azt gondolom, hogy mindenkinek érdemes lenni történelmi regényeket olvasni. Imádom Merlét például. Nem azért, mert hogy ez most bűnügyekkel foglalkozik, vagy nem, hanem azért, mert hogy jó így a történelmi kontextusban elhelyezni bizonyos tudásokat, hogy annak van valami alapja, hogy van annak egy gyökere, vagy valami hasonló, hogy hogyan fejlődött valami ide. Ezért szerintem elengedhetetlen, hogy tudjunk hasfelmetsző Jackről, még akkor is, hogyha nem abban a világban éltünk, és nem Londonban éltünk, hanem egy teljesen más közegben, egy teljesen más világban, ezekről mind érdemes tudni. Annak idején, ha nem is podcast, de hogy volt egy bűnügyi magazin a Hír TV-n, amit én nem tudom, hogy így lehet ebben mondani csatornaneveket, vagy kivágjátok utána, hogyha nem. A Hír TV-n volt nagyon jó bűnügyi magazin, nagyon jó bűnügyi műsor, ami nekem kifejezetten tetszett, de hogy még korábbra visszamenjek, amikor ti még nem is éltetek, a szocializmus időszakában volt például a Kékfény nevű magazin, ami egy kifejezetten jó magazin volt, mert hogy a szocializmusban a bűncselekményekről nem nagyon volt szabad beszélni. Ezt úgy nem nagyon, úgy volt, hogy mindenki boldog, nincsenek bűncselekmények, és a Kékfényben mégis mutattak egy olyan világot, egy ilyen alvilágot, amiről az ember ilyen romantikus gondolatai lettek. De ugyanígy például Moldova Györgynek például egyes könyvei, azok amelyek nagyon, talán a Bűn az élet, amelyik nagyon érdekes. A mostani podcastek közül pedig, hogyha jól gondolom, akkor az Ultrahangnak a podcastjai között van olyan, amelyik kriminális cselekményekkel vagy ilyesmivel foglalkozik. Én nagyon szeretem az ultrahangos podcasteket, illetve Friderikus Sándor, bár ő nem bűnelkövetőkkel, de az ő podcastjai is nagyon érdekesek tudnak lenni. Szerintem úgy minden témát lefettünk, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél hozzánk. Én köszönöm, hogy meghívtatok.